Állj meg! A biztonsági rendszer összeomlott. 2 új egység szabadult el a raktárból, és az egyiket neked kell irányítanod. Válassz egy ládát. A láda, amelyet választottál, lesz az a tankelhárító, amelyet megkapsz, miután lájkoltad a videót és feliratkoztál. Az első egység. Holló 7. Speciális lopakodó bevonata miatt láthatatlan a radarok számára. Hangtalanul vadászik a sötétben. De van egy végzetes hibája. Ha a tank 30 másodpercnél tovább marad mozdulatlan, a lopakodó rendszer túlterhelődik, és hatalmas elektromágneses impulzust bocsát ki. Ez azonnal elárulja a pontos koordinátáidat az ellenségnek. Ne állj meg, és teljes biztonságban vagy. A második egység. Kísértet X2. Nem használ hagyományos lőszert. Egy kísérleti ágyúval bénítja meg az ellenfél elektronikáját. Viszont a tesztelések során a legénység furcsa suttogásokat hallott a belső rádióban. Egy szabály van. Soha ne nézz bele közvetlenül a központi lencsébe, amikor a fegyver töltődik. Különben nem csak az ellenséget fogod látni a sötétben. Illetve nem ajánlanám, hogy egyedül maradj a fedélzeten éjszaka. Sok szerencsét!